Fight! Kezdeni, te kezdj. Úgy van. Feljebb. Ez az első magas ügyhatsó. Úgy van. Úgy van. Gyerünk, most húzd meg ott a végig. Stop! Idő. Fight! Helyezd be a hátsóval, Úgy van, na, erről van szó. Figyelj oda! Figyelj, kezed vissza! Úgy van. Gyerünk, fog. Gyere ki a sarokból, gyere ki a sarokból! Megy a tér. Sarokból kilép! Úgy van! Jönnek kezed és menjenek az egyenes! Gyerünk! Úgy van! És rá! Gyerünk! Úgy van is. Szurod a ballat, gyerünk! Úgy van, szép van. Fölmenjen végig a kéz, az egyenes, hadd menjen! Hadd menjen az egyenes! Hadd menjen az egyenes! Úgy van! Szurd a bal! Ne kezdjél, Hadd menjen! úgy van, szép van. Gyerünk, megy a tér. Figyelj! Szép van. Hadd menjen az egyenes! Gyerünk! Menjen! Még! Nem állsz vissza! Vissza előre! Megy a bal! Gyerek, És a hátsó kezed! gyerek, nem így. Tudok is. Úgy, gyerünk, kezdjél. Gyerünk kicsit, megy a combos alatta. Úgy van. Kezed, föl! Nem teszed le a kezedet! Nem teszed le! És úgy van a bal egyenes. Tessék, Gyerünk! Hagyd neki! És a hátsó kezed! Úgy van! És a hátsót is! Hátsó is, most a combot rá! Gyerünk, húzd meg most Ricsi! Húzd meg 10 másodpercben, gyerünk! Húzd meg, gyerünk, menj a combos! Úgy van! Ricsi! Stop! Gratulálunk, fiúk, nagyon-nagyon ügyesek voltatok. Nagy tapsot Lakatos Riárdnak a piros sarokban és Orsós Zoltánnak a kék sarokban. Orsós Zoltánnak a kék sarokban és Lakatos Riárdnak a piros sarokban.